Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 13-a a Magyarország-Finnország bicikli túrámnak 14. napja, és remélhetőleg az utolsó napja következik. Kevesebb mint 100 km van a kompig, és itt aludtam Gergő buszmegállójában. Mindjárt mutatom, hogy hol. Este, mikor érkeztem, esett az eső, meg éjszaka is esett még valamennyi, sőt, valószínűleg hajnalba is, meg jó kis pára lehetett, mert hogy csöpög még minden. Összepakolok, aztán remélhetőleg az esti kompot elérem. Igen, csak hűvös van még, 12 fok, ami csak hogy kicsit képbe helyezzem, otthon most 22 fok van, már Magyarországon, Szigethalmon, és 36 várható napközben. Itt is melegebb nap lesz egyébként, mint az elmúlt napok. 20 pár fok várható, 23-24, és napsütés egész nap. Nem is bánnám, mert elég volt most az esőből egy időre, meg a fázásból. És ez még mindig Kergu. Egy hatalmas nagy falu, párházzal. És ha hajlandó lettem volna eltérni 6 kilométert még az úttól, illetve hát 2x6-ot, akkor itt egy üdülőterület is van, ahol fürdeni is lehetett volna, és egy ugyanolyan buszmegálló, amiben aludtam. Szúrjárvi. Reggeli pára látszik ott a fák mögött. Vagy inkább köd. Egy kis bicikliút. Pár kilométerre az álláshelyemtől. Mára sem maradjon ki a kavics. A bicikliút vége az ilyenbe torkollik. 500 méter. Kavics. Így 20 km után egyre jobb idő kezd lenni. Azért melegen még mindig nincs, de legalább már nem fázik a kezem. Na, itt a csodálatos Purkui buszmegállóba fogom eltölteni a reggelimet. Ez egy kicsit beljebb van megint az úttól, van itt egy nagy kavicsos parkolója. Ezek itt már nem gólyák. Még mindig vannak gólyák. Pár kilométer tekerés után ismét egy kis bringaút. Tökéletes állapotú. Reméljük nem kavicsba folytatódik, mint az előző. És meglepő módon ez egy elég hosszú bicikliút, mert már legalább 1,5 kilométer óta jövök rajta, és azt mondja, hogy még több mint 2 kilométer van vissza. Aztán ki tudja, milyen utána. Raglában vagyok, és ez a Vigala-jogi nevű folyócska.
Nem tudom, említettem-e tegnap, hogy hát szerintem gyengélkedett már korábban is a baloldali fék is. Na hát, ennyit csinál, elengedte itt az olajat itt a fő fékhengernél. Ez is csak úgy, mint a jobb oldali, amit cseréltettem, de hát már úgy gondoltam, hogy arra 200 kilométerre, ami vissza van, vagy 220, arra nem állok neki még szervizt keresni. Kihúzom a parkolófékkel, meg a immár cserélt fékkel, Deore 6000-es. Mind a kettő, ami Gajra ment. Egyik bő 900 km után, a másik, és egy hét, amit bírt. A másik kicsit tovább, de szerintem már akkor engedte az olajat, csak lassabban. És immáron a 15-ös főúton, ami direktbe Tallinnba vezet. 52 kilométert írt Tallinnra az előbb, nálam 55 szerepelt még, mert hogy néhol azért csinál egy-két kis kurflit. Gondolom, ahol van alternatíva, ott még azért le akar vinni. Annak ellenére, hogy ráraktam egy útvonalpontot a 15-ösre, mert elvitt volna megint Kavicsos, meg erdei, meg mit tudom én milyen utakra. Egyébként ez a 13-as országos bringaút is. Kint is vannak időnként a táblák, mutatják. Megint bringaúton. Egy ideig. 3 kerekű. Ott a 13-as útjelző tábla. Hát egyre jobb forgalom van, de szerencsére széles a patka. Elférnek az autók tőlem. Egy kis mellékutazás. Ott a főút, ahol a eddigi utat tettem, a 15-ös főút. Ez pedig mivel párhuzamosan megy, és majd valahol visszatérek a 15-ösre. Megragadom az alkalmat, most egy ilyen kis környéken tekerek, és autó se nagyon jön. Fölvessem a rekus esőruházat problémakörét. És sűrűsebb időben a technikai ruházat, amire sokan esküsznek, hogy ők nem vesznek esőcuccot, az ugye nem jön be, mert eleve hűvösebb van, vizesen az ember átül. Normál bringás cucc megint nem a legszuperebb, mert ugye hátul hosszú, a rekusnak elől is hosszúnak kéne lenni, hogy ne a nadrágba vezesse be a Jackie a vizet. Másik az, hogy néhány szerencsés kivételével, aki elég jól ki van párnázva ugye vastájékon, megmarad a víz a Jackie-be. Has környékén, ugye ott a cipzár és szépen átszivárog a víz. Hát érdekelne, hogy kinek milyen ötletei, megoldásai vannak ennek kivédésére. Mert ugye jártam úgy abban a nagy zuhéba, nálam is bement a gatyába a víz, a nadrág ületébe megült, aztán amikor fölpattantam a nyerekből, akkor szlutty be a cipőbe. Hát vannak ilyen vicces dolgok. 10 óra alig múlt, és már kb. Csak 41-2 kilométer van vissza, vagy talán már annyi sincs. Szerintem kevesebb, mint 40 kilométer van vissza a Kompig.
ma szárnyalok a sérült térdem ellenére. Hát gyalogolni azt nem tudok, tekerni azt hál' Istennek igen. Na megint bringaút, 13-as szépen kitáblázva. Keila Jögi. Egy érdekes templom. Elfogyasztottam a 10 óráimat, próbáltam kompot foglalni, de éppen nem megy a fizetési rendszer. Így tekerek tovább egy ideig. 34 km van vissza, és még csak 11 óra. Megint a 15-ös főút vége a nyugalomnak. 10 km, aztán utána talán lesz valami bicikliút kicsit. Nagyon kellemes így, hogy rendesen ki se tudnak kerülni, főleg a kamionoknál. Ott van-e még, remélem nem kiporják el az autót, csak úgy, mint engem se. No, azután a halálos szakasz után kaptam most 6 km, legalább 6 km bicikliutat, és az 5 órás kompra van jegyem. Tehát fél 8-kor már elvileg Helsinkiben leszek. És éppen, hogy csak elmúlt dél. És 11 néhány kilométer van hátra. Ez inkább közelebb van a 20-hoz. Ez a 11 néhány, de akkor is már hol van az az 1900 km, ami a hátam mögött van. Közben a bicikliút szépen bevezetett Kangruba, és folytatódik is tovább. Na hát, elérkezett a nagy pillanat. Itt vagyunk Tallinnban. Egy kis időm felfedezni még a környéket. Nem is olyan kicsi, mert még 1 óra sincs, ugye pont meg 5-kor indul. Van több mint 3 órám. Erdő az van mindenfele, mint ahogy a német srác is mondta. Neki ez jut eszébe a balti államokról. És ismét a balti tenger. Na, kerülünk mellette egy kicsit. Nem lehetett ilyen jó idő Párnibe is. Csinálok majd visszafele is képet. És itt vannak strandolók is. Gondolom a jó időre való tekintettel. Ezért a látványért érdemes volt egy extra kört tenni.
biciklista. Föl van nyitva a híd, nem lehet átjutni az A-terminálhoz. Követem a többieket és bízom benne, hogy jó helyre vezetnek. Fönn a kompon. Na hát, úgy látom, hogy a hajó elejébe kerültem, tehát gyorsan ki fogok szabadulni. A többi bringást meg motorost odaállították. Még pakolják az autókat. Én meg már itt vagyok fönt a kompon. Na, mozog a part. Pápa Tallinn. Ez nem az a tiszai komp, amivel az első kinti éjszaka után átmentem. Lent az autófedélzeten. Na és immáron Finnországban megérkeztem, és másodikként le is hajthattam a kompról. Na szóval, itthon vagyunk. És már megint kavicsos út. De ezek finnbringa utak, ezek jól járhatóak. És akkor egy gyors összegzés így a végére. 11 km hiány, 2000 km, 14 nap alatt. 7 országon keresztül, illetve 7 országot érintve, 2 tönkrement fék, 2 fölborulás,
egy tükör a veszteség, illetve meg kell említenem a Lidlis kalapomat, hogy azt is elvesztettem valahol út közben. Hát ennyi volt. Köszönöm a figyelmeteket. Ja, és ha még nem mondtam volna, nyomjatok lájkot az összes videóra, iratkozzatok föl, és minden barátotokat irassátok föl a csatornára. Sziasztok!